A járatunk első állomása a Bajcsy-Zsilinszky úti megálló. A jármű jobb oldalt lévő ablakain keresztül az Andrássy út 3 szám alatti Saxe-Lenner palota tárul majd elénk. Az épület eklektikus stílusban 1884 és 86 között Ziegler Győző tervei alapján épült. Az eklektika különféle korok, stílusok, irányzatok jegyeit vegyesen alkalmazó irányzat. Az épületben családi lakosztály és irodák, illetve bérlakások helyezkedtek el. Egyebek mellett Ziegler Győző tervezte a városligeti Széchenyi fürdőt is. A palota építtetője Saxe-Lenner András, a Hunyadi János keserűvíz forgalmazója volt. Saxe-Lenner jó marketingesként ügyelt arra, hogy az orvosi javallatokat az üvegen is feltüntessék. Egy angol ügynökséggel terveztetett nemzetközi kampányt, és a legnagyobb reklámfogásuk New York egyik felhőkarcolóján kifeszített óriás plakát volt, a következő szöveggel: amikor a kakas a reggelt hirdeti, igyon Hunyadi János keserűvizet. A keserűvizet szaktekintélyek többször vizsgálták, és kiderült, hogy a benne lévő Glauber-só és a keserű-só a fő hatóanyagok. A testre jótékony hatású összetevői miatt különböző egészségügyi problémákra ajánlották, mint székrekedésnél, étvágytalanságnál, elhályasodásnál, vértódulásnál, érelmeszesedésnél, aranyér-bántalmaknál. Különösen alkalmas soványító kúránál. Így ajánlották a korabeli hirdetésekben. A keserűvizet a történelem viharai megkímélték, a működő kutak száma megcsappant ugyan, de a gyógyvíz ma is létezik. A következő megálló az Opera. Az út bal oldalán helyet foglaló Magyar Állami Operaház Magyarország egyetlen nagy létszámú társulattal rendelkező, és kimondottan operákra, balettekre szakosodott színháza. Az épület Budapest egyik legjelentősebb 19. századi műemléke. Neoreneszánsz stílusban épült Ybl Miklós tervei alapján. A gazdagon díszített belső terek kialakításában neves magyar művészek működtek közre, többek között de Mór, Lotz Károly és Székely Bertalan. Az Operaház ünnepélyes megnyitására, Magyar Királyi Operaház néven 1884. szeptember 27-én került sor, első Ferenc József magyar király jelenlétében. A nyitó díszelőadáson a Bánk-bán első felvonását, a Hunyadi László nyitányát és a Lohengrin első felvonását adták elő Erkel Ferenc vezényletével. A második világháborút kisebb sérülésekkel vészelte át, így viszonylag hamar, 1945. márciusában ismét megnyitotta kapuit. Azóta az intézmény hivatalos neve Magyar Állami Operaház. Az operatársulat mellett a ház ad otthont a Magyar Nemzeti Balettnek is. Az épület 2017 és 2022 között teljes körű felújításon esett át, azonban ma már ismét látogatható, és várja az építészet és a kultúra iránt fogékony látogatóit, vezetett túrák keretében is. A részletekről tájékozódjon az opera.hu oldalon. Az operával szemben található a Drexler palota néven emlegetett neoreneszánsz stílusban épült egykori balettintézet. Az épület neve a földszintjén működött egykori híres Drexler kávéház tulajdonosának a nevére utal. Tervezői Lechner Ödön és Pártos Gyula voltak. Az eredeti építési engedélyt 1883. május 31-én adták ki. Lechner Ödön a megbízás elfogadásakor válaszul írta: becsvágyam sarkalt, de vigyáznom kellett, hogy az én épületem ne viselkedjék tolakodóan Ib remekével szemben, mert az udvarhölgy lehet szebb, mint a királyné, de úgy kell, hogy a királyné maradjon. Az Állami Balett Intézet, illetve jogutódja a Magyar Táncművészeti Főiskola 1949-től 2002-ig működött itt. A hányattatott sorsú épület 20 évig üresen állt, majd teljes renoválást követően 2023-ban újra megnyílt a W szállodalánc részeként. A Drexler palota szomszédságában a 29 szám alatt található az 1898-ban megnyílt, de még ma is működő művész kávéház. A cukrászda még mindig őrzi eredeti berendezését, bátran térjenek be hozzájuk egy Andrássy szeletre. Következő megálló az Oktogon, ami a Nagykörút és az Andrássy út kereszteződésében található nyolcszögletű tér. 1872-ig a Sugár út kiépítéséig egy mély gödör állt a helyén, ekkor töltötték fel. A Vörösmarty utca megálló felé közeledve meg kell még említenünk az Andrássy út 69 szám alatt található régi műcsarnok szürke épületét, ami a megállóból nézve nekünk jobbra helyezkedik el. Az épület ma a Képzőművészeti Egyetem kiállítótere, így látogatható is. Budapest egyesítését, 1873-at követően a világhírű Sugár út egyik legszebb épületét,
eredetileg műcsarnok néven a Magyar Képzőművészeti Társulat emeltette, azzal a céllal, hogy a párizsi szalonok mintájára Budapesten is tudjanak nagy képzőművészeti kiállításokat rendezni. 1877-ben készült el a veronai Palazzo Bevilacca palota mintájára, Láng Adolf tervei alapján itáliai reneszánsz stílusban. A műcsarnok mellett az oktogontól távolabbi részen, az Izabella utca sarkán található a Rauscher Lajos által tervezett és aranybarnas gráfittókkal díszített képzőművészeti egyetem székháza. A gráfitó egy díszítő eljárás, melyben egymásra felvitt különböző színű festékek vagy vakolatok felső rétegét precízen visszakaparják, kikarcolják, ami által előtűnik a mélyebben fekvő réteg színe. Következő állomás a Kodály Körönd, ahol az utóbbi évek leginkább várt bérház rehabilitációja valósult meg, a 83-85 szám alatt, amit a köznyelv csak a köröndi leégett házként emlegetett. A ház, amit jobb oldalt láthatunk, eddigi élete során kétszer is leégett, először 1929-ben, majd legutóbb 2014-ben. Ekkor a padlás terében, mivel az teljesen egybefüggő volt, válaszfalak már nem tagolták, futótűz pusztított. Azonban a felújítás sikeres volt, a palota főnix madárként megfiatalodva feltámadt. És egy évvel sem tűnik öregebbnek, az 1883-ban történő átadásához képest. Az eredeti épület tervezője Kauser József volt, aki a Szent István bazilika belső építészeként ismert. A köröndi ház tulajdonképpen egy neoreneszánsz kastély, amely méretének megfelelően 5 udvarral rendelkezik. Az egyik ilyen, fákkal és tóval kialakított angolkert típusú belső udvar, az épület aljában nyíló kávézóból is megközelíthető lesz az utcaemberének. Az épület homlokzatát kerámia díszítések tűzdelik. Az Andrássy út folytatásában, szintén jobb oldalon a 87-89 szám alatt, pedig a terület névadójának, Kodály Zoltánnak volt lakásában kialakított emlékmúzeum kapott helyet, és várja a zenekedvelők érdeklődését. A Sugárúton a Körönd jelenti a városias zárt beépítés határát. És egyben a villanegyed kezdetét. A Bajza utcát elhagyva, a tényleges villasorban találjuk magunkat, és ezen utca megállójától pontosan jobbra fekszik, a Hopp Ferenc Ázsiai Művészeti Múzeum, aminek gyűjtőkörébe a távol-kelet művészeti emlékei tartoznak. Az épület eredetileg az optikus és műgyűjtő Hopp Ferenc tulajdonát képezte, aki azt, magángyűjteményével együtt nem sokkal halála előtt, 1919-ben a magyar államnak adományozta. Hopp Ferenc jól működő, bőséges anyagi hátteret biztosító optikai cége lehetővé tette, hogy gyakorta felfedező utakra induljon. Életében összesen 5 föld körüli expedíciót szervezett. Itt elsősorban Kelet-Ázsia, főképp Kína és Japán voltak a célpontjai. Az eredeti villát 1878-ban építették, majd a hagyatékból az Ázsiai Témájú Múzeum 1923-ban nyitotta meg a kapuit. Az Andrássy út a diplomaták által is közkedvelt terület, így számos nagykövetség is található a környéken. A 123 szám alatt, jobb oldalt a Hősök tere előtti utolsó tömbben, például a törökországi nagykövetség kapott helyet. Vélhetően ez az út legrégebbi, 1873-as építésű villája, mely őrzi azt a képet, amit az Andrássy útnak erre a szakaszára képzeltek, annak kialakításakor. Az épületet könnyen beazonosíthatjuk piros zászlójáról. Közös utazásunk végállomása a millenniumi emlékmű, ami a Hősök terén, a magyar honfoglalás 1000 éves jubileumának állít emléket. Az emlékmű az 1896-os millenniumi ünnepségekre szánt, számtalan építészeti és városfejlesztési beruházások egyik égköve. Ami azonban csak 10 évvel később, 1906-ra készült el. A bronzszobrokat Zala György tervezte és többségében ő kivitelezte. Közülük a 36 méterre emelkedő Gabriel arkangyal szobra elnyerte az 1900-as Párizsi világkiállítás nagy díját is. Sajnos jelenleg az ország angyala házon kívül tartózkodik, ugyanis több mint 120 év után először teljes körűen restaurálják. A szobrot 1901. október 24-én avatták fel. Azóta azonban csak kisebb esztétikai javításokon esett át, így nem is olyan meglepő, ha kikezdte az idő vasfoga. A szobor alakok a történelem kereszteződéseiben gyakran cserélődtek, végleges formáját a tér a II. Világháborút követő évtizedekben nyerte el. Érdekesség, hogy a tér közepén egykor még Ybl Miklós által tervezett artézi diszkút állt. A 74 fokos hévízre 970 méter mélyen találtak rá,
és ez lehetővé tette a Városligeti, mai nevén Széchenyi fürdő létesítését. A diszkutat az emlékmű építése miatt 1898-ban áttelepítették Budára, a 12. kerületi Széchenyi-hegyre. A buszunk a Szépművészeti Múzeum mellett áll meg, ahol rengeteg művészeti alkotást csodálhatunk meg, így annak látogatását kár lenne kihagyni. További kellemes időtöltést kívánok!